Üdvözöllek! Kellett pár nap, amíg a nyelvem kipiheni az axolotl és szolotl okozta fáradalmakat. Haladjunk a hegy gyomrában a következő terárium felé, ahol megtekinthetjük a foltos szalamandrát. A foltos szalamandra a farkaskétéltőek rendjébe tartozó, Európában jól ismert, védett állat. Több alfaját különböztetik meg. Magyarországon elsősorban az északi középhegységben, valamint Nyugat-Magyarországon, a Kőszegi és Soproni hegységben fordul elő. Közép-, Nyugat- és Dél-Európában elterjedt, Skandináviából és a Brit-szigetekről hiányzik. Kelet felé a Kárpátok vonulatáig, illetve Törökország európai feléig jut el, illetve Nyugat-Ázsiában és Észak-Afrikában is megtalálható. Az öreg, nyírkos és sötét bükkösökben és gyertyános tölgyesekben érzi magát legjobban, patakmedrek közelében. Középhegységi faj, 200-300 méter alatt csak ritkán fordul elő. Közép-Európában körülbelül 1000 méterig, Dél-Európa egyes részein 2000 méterig elterjedt. Hossza általában szűk 20 cm, de akár 30 cm-re is megnőhet. Feje viszonylag széles, ortáika pedig lekerekített, kiugró sötét szemei és hosszúkás színes fültömirigy dudarai vannak. Rövid, vaskos mellső lábain 4, míg a hátsókon 5 ujj található. Háta közepén két sorban jól látható bőrmirigyek domborodnak, az oldalán pedig szemölcsor húzódik. Egész testen nyírkosan fénylő mély fekete, hasa nemtől függően szurok-fekete, lilás-fekete, vagy szürke alapon sárga foltos. A sötét alapszíne változatos árnyalatú, egyedileg változó mintázatot visel, melynek színe a citromsárgától a mély narancsvörösig, olykor a tűzvörösig terjed. Épp aktív közösségi kihívás van franchise módban, veszélyeztetett állatokat kell szaporítani. Nyugat-európai populációknál előfordulnak hosszanti csíkos egyedek is. A foltos szalamandra Magyarországon, mint minden kétéltő és hüllő, védett faj. Emellett Európa több országában szintén védett. Az év kétéltője volt 2019-ben. Bőre mérgező az ember számára is, vigyázni vele, mivel egy szalamandrin nevű alkaloidát tartalmazó váladékot termelnek bőrmirigyei. A mérgező váladék szembe vagy szájba jutva gyulladást, kisebb emlősöknél izomrángás, szapora szívverést és magas vérnyomást okoz. Rendkívül szép, feltűnő külseje is mérgező jellegére hívják fel a figyelmet. A régi időkben babonásfélelem és számos hiedelem övezte a szalamandrákat. Úgy hitték, hogy mágikus képességeik vannak. Emiatt régen gyakran estek alkimisták és méregkeverők áldozatául. A foltos szalamandra főleg éjszaka aktív, de borús időben napközben is látható. Táplálékát általában éjjel vagy alkonyatkor mozgó gerinctelenek, giliszták, meztelen csigák, ízeltlábúak, lárvák, ázkák és férgek alkotják. Mára az élőhelyek zsugorodása, a vonulási útvonalakat érintő autóforgalom okozta pusztulás, valamint a kétéltőekre világszerte nagy veszélyt jelentő kitrit gombák rájuk nézve a legnagyobb veszélyforrás. A kitrit gombáról annyit, hogy több kitrit gomba ismert, de van egy változata, amelyik tömeges béka, gőte és szalamandra pusztulását okozza világszerte. Bár erről a kétéltőek bőrén megtelepedő gombáról már az 1990-es évek óta tudják, hogy a globális pusztításért felelős, csak 2018-ban sikerült kideríteni, hogy Kelet-Ázsiából származik. Itt amúgy egy magyar kutató is segített. Ez a tömeges pusztulás valamikor az elmúlt 50-120 év között kezdett el megjelenni Kelet-Ázsián kívül, ami egybeesik a kétéltőek globális kereskedelmének kezdeti idejével. A Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület kétéltő és hüllővédelmi szakosztályának honlapján további információkat lehet találni erről, illetve segítséget mit kell tennünk, ha hasonló esetet észlelünk túrázások alatt.
A linket megtaláljátok a leírásban. A foltos szalamandra eleven szülőfaj, úgynevezett vivipar. Párzási időszak általában április-május környékén kezdődik, de egészen őszig kitolódhat. A nőstény lárvafialás céljából lassú folyású, hideg és tiszta vizeket keres. Mivel a kifejlett szalamandra nagyon gyenge úszó, óvakodnia kell a lárvák lerakásánál, nehogy a vízbe essen, mert belefullad. A párzás és fogantatás lényegében ugyanúgy működik, mint az axolotnál. A lárvák a párzást követő év tavaszán jönnek világra. A nőstények éjjelente szülik meg lárváikat, 40-60 kis szalamandrát is világra hozhat egy anyaállat. A lárvák 25-30 mm hosszúak, végtagjai teljesen kifejlettek. Színük sötét, márványozott barnás-szürke. Sárga foltjai csak átalakuláskor jelennek meg. A lárvák augusztus-szeptemberre alakulnak át és hagyják el a vizet. Ekkorra szárazföldi életet élő példányokká fejlődnek, de csak 4 évesen válnak iveréretté. Térre menedéket keresnek. Kora tavasszal, ami március-április, előbújnak talajüregekben korhadt fatörzsek alatt húzódott telelőhelyükről, ahol nem ritkán több példány is együtt vészeli át a hideg időszakot. Köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Legyen szép napod!